Good evening, everyone. My name is Sam Counihan. I'm from Melbourne, in Australia, and I'm the Business Development Manager for Ableton. Sziasztok! Could you please say your name? Sam Counihan. Yeah, Sam Counihannek hívnak. Ausztráliában dolgozom az EMP-nél, és én fogom ma este bemutatni nektek ezt a terméket. I've been working at Ableton in Berlin for about 3 years. Previous to this, I worked for distribution in Australia. I grew up playing guitar. I've been DJing for about 15 years, and I've spent most of my life trying to make music. Sometimes well, sometimes not so well. Nagyjából egész életemben a zenével foglalkoztam, időről időre kicsit jobban, kicsit kevésbé jobban. 3 éve vagyok ennél a cégnél, ahol most dolgozom, és actually I can't remember here the last words because it was too long for me. Oh, sometimes I make good music. Could you be sometimes bit shorter? Sure. Before we get into talking about our new product today, I just wanted to say a big thanks to everyone for coming down. It's amazing to see so many people here. I haven't done a demo for a while. I'm very nervous now. Mielőtt nagyon belemennék a termék bemutatásába, azért mindenkinek nagyon szeretném megköszönni, hogy eljött, és hogy egy kicsit izgulok a bemutatással kapcsolatban. I'd also just like to quickly thank the venue for setting up such an amazing presentation, and thanks to the other presenters, and of course to Ambrose for putting this all together from imPro. Köszönöm szépen a helynek is, illetve a többi előadónak, hogy eljöttek, és hogy nagyon színvonalas előadást láthatunk. So, what I'm here to do is to talk about our first hardware product, the Push instrument here in front of me. Be szeretném mutatni nektek ezt az első terméket, ami igazából az első hardware ennek a cégnek, és itt látható a képernyőn pont előttem. We're very excited by Push. It's the first piece of hardware that we've made ourselves. Ez az első olyan termék, amit valójában saját magunk készítettünk, és hogy nagyon izgatottak vagyunk ezzel kapcsolatban. The goal behind Push really was to make an instrument that could cover all aspects of music creation, something that is a songwriting tool. Igazság szerint az volt a konstrukció a Push megalkotásánál, hogy tehát egy kézzel használható hardware-t alkossunk, mint egy zenei eszközt. And something that would support making music from start to finish, yet somehow fit in a backpack. Egy olyan készüléket, ami egészen az elejétől a végéig a zenekészítés szolgálja, és belefér egy hátizsákba. And we are greedy. We wanted a bit of everything. We wanted classic beat-making workflows as pioneered by instruments such as the MPC. Igazság szerint egy kicsit mindenből bele akartunk rakni, ugyanúgy, mint ahogy a dobok használatával, a többi hangszer használatából is beleraktunk ebbe az eszközbe. Yet at the same time we also wanted the capability and expressiveness of a keyboard instrument. És ugyanúgy szerettük volna ezt a flexibilitást, vagy ezt a képességet megőrizni, mint az összes többi hangszernél. So we made this. És ezt alkottuk végül. I think the best way to talk about Push is to just make some music with it. A legjobb módja annak, hogy bemutassam, hogy működik az, hogy tényleg zenét alkotok valamit, csinálok zenét valamit. As I don't know how well you can see on the screen, the front panel layout, hold it up maybe. Mint ahogy ez a képen is látszik, az előső felület nagyjából így néz ki, ahogy mutatom. We have 8 touch encoders. 8 darab ilyen forgató, nem tudom, pedál van rajta. Your standard Ableton device browsing, volumes and so forth. A standard az eddig is még megszokott Ableton hozzáférések, az a 6 gomb, ami ott fönt látszik, mint például a hangerőszabályzó, stb. Down the right hand side we have a variety of navigation buttons. We'll come back to these later. A jobb oldalon láthatóak a navigációs gombok, ezekkel majd később fogunk visszatérni. On the left hand side we have our swing, master tempo, our metronome, our play, record buttons, a nice big pitch slider. A bal oldalon láthatunk egy swinget, egy master tempót, illetve egy... Can you please repeat the last one? Pitch slider, like a touch ribbon. Egy pitch slider, igazából nem ismerem a konkrét. And of course in the middle we have 64 backlit RGB
polyphonic, pressure sensitive pads, and is our playing interface for the instrument. És a középső részen pedig 64 nyomásérzékeny, több hangot kiadni képes gombot találunk. So, to start making music with Push, akkor el is kezdeném. I'm just going into my browser. I can step through the browser using the buttons here, and each column of information is a level of filtering. Most bemegyek a keresőbe, és minden egyes oszlopja ennek a kijelzőnek, ez a filtereknek a különböző funkcióit mutatja. So right now I'm just going to go to my core library, the core Live 9 library, and I'm going to load the first drum kit I can see, which is a 606. Bemegyek a saját könyvtáramba, és felrakom az első hangot, ami egy ilyen 606-os. Straight away, Push goes into the drum sequencing and playing mode. Igazság szerint, ahogy megnyomom a gombot, rögtön lehet érzékelni a doboknak a hangzását és szekvenciáját, amit az előtt. So we have 16 pads in the bottom left quadrant. A bal alsó sorban van 16 darab különböző gombunk. We have our step sequencer across the top half of the top 32 pads. A felső 32 gomb az egy ilyen érintés érzékelő, egy szekvencia érzékelő. In the bottom right quarter, we have 16 pads here that define our loop length. 16 pads that define the length of the loop that we'll play back. So it can be 1 bar to 16 bars. Igen, tehát a legutolsó 16-ban pedig végülis a loopokat lehet meghatározni, vagy azzal tudjuk operálni. So if we want to start making music, we don't need to select a track, arm a track, or do anything. We can immediately just choose a sound. Nem kell külön kiválasztanunk semmiféle dallamot, vagy bármi ilyesmit, hanem egyszerűen csak azonnal elő tudunk idézni egy hangot, vagy egy dallamot. It's that fast. Ez ilyen gyorsan működik. That's not very interesting though, so let's do something else. Ez nem annyira érdekes, csinálok valami mást. I might slow it down. Kicsit lelassítom. Yeah, slow it down a bit. Whenever I press a pad or select a sound, I can also hold hold select to choose it without playing the sound. Akármikor, amikor elindítok egy ilyen dallamot, akkor csak meg kell nyomnom a shiftet, hogy ki tudjam választani, és fel tudjak dolgozni. When I press the device button here, ha megnyomom ezt a gombot itt fent a device gombot, we get 8 parameters that we can immediately edit for any sound. Akkor itt a felső képernyőn megjelenik ez a hangzás, amivel tudunk operálni is. So if we just listen to the kick drum, I can apply some compression. Hogyha meghallgatjuk ezt a kulcs dallamot, vagy ezt a kulcs dobot, akkor itt a felső irányító gombokat tudjuk befolyásolni. Instead of playing or programming this hi-hat sounding, we're going to use a repeat feature, which is activated here. Ahelyett, hogy külön programoznánk ezeket a hangokat, ezt a pay feature fogjuk használni, ami itt a jobb oldali felső gombon lehet aktiválni. So the rate of the note repeat is defined by the buttons down here. Right now it's set to 1/8. Itt a jobb oldalon lehet végül is befolyásolni a hangoknak a magasságát, és ez a 8 gomb, ami a legszélén van. If I want to record this, hogyha ezt fel szeretném venni, I just press the record enable button here. Megnyomom a felvés gombot, ami a jobb oldal az optional, vagy a második gombot van.
we have a drum idea. Most már van is egy dobötletünk. We might, on each pad, as well as having individual control over the sound, we can have other per pad features as well, including swing. Azon kívül, hogy minden egyes gomb az külön-külön is működik, tudunk ilyen swingeket is ráhúzni erre a... Or, if I don't hold down the pad, I can apply the swing to the entire performance. Ha nem fogom le a padet, akkor az egész előadásra végül is rá tudjuk húzni ezt a swinget. If I want to then develop this idea and sketch around with different ideas of instrument combinations, hogyha szeretném továbbfejleszteni ezt az egész ötletet, és különböző hangszereknek a kombinációját szeretném kihozni a dalomból, all of that musical information lives in this clip here. I'm now in session mode, which would look familiar from Launchpad and ABC40. És hogy minden ilyen hangszeres kezelés, ez itt található, tehát ki tudok lépni ebből az egészből, és ez a gombbal tudom szozérni. So even while I'm in the note view, I can duplicate that clip just by pressing a button. Hogyha ebben a nézetben vagyok, akkor is bármikor meg tudom kétszerezni ezt a klipet. So now if we go to our session view, we have two clips. Most átmegyek a session view-be, itt már kettő ilyen lehetőségem van. So we can add a variation to our drum pattern. Now we have a very simple one-bar loop. If I want to make that longer, I can very easily just press the double button here. Most van egy viszonylag egyszerű ilyen loopunk, és hogyha ezt meg akarjuk növelni, akkor megnyomjuk a duplázó gombot itt, és már ez látszik is a képen. So now I have two bars to work with as indicated here. Most már kettő ilyen lehetőségem van, amit itt látni a jobb alsó panel felső kézzel. So, we have a drum idea. És most meg, tehát van egy újabb dobötletünk, vagy egy dobszám. So let's add another part to the song. Menjünk át a másik részére. We move across to an empty middle, an empty MIDI track. Most átmegyünk egy üres MIDI trackre. And let's look at adding, say, a bass part. Most hozzárakunk valami részt, vagy alap. I'll go to our FM synth operator and try this. So, in this mode, the keyboard is laid out in an isomorphic diatonic layout, which is basically set in fourths. Tehát ebben a nézetben ez egy diatonikus layert mutat, és ezt fogjuk most használni. The blue lit pads a kéken világító are your key center. Azok a key center. When I hit a pad and it lights up green elsewhere on the playing surface, hogyha megnyomok egy gombot és az zölden világít valahol máshol a felszínen, vagy a felületen. This is because it's the same key. Azért, mert ez ugyanaz a hangzás. In this mode, we can go into our scales mode. Most el tudunk menni a scales módba. The goal here was to enable the user to be able to play with the same level of expressiveness of the keyboard. A cél az volt, hogy
hogy ennek a billentyűzetnek a kifejeződését is át tudjuk adni. But without having to force the user to learn to play 12 different, the same chords or the same notes in 12 different keys using different chord shapes on the piano. Mindezt anélkül, hogy 12 különböző kottát vagy különböző variációt kellene játszania, például egy zongorán. So here, across the top of the screen, we can choose which key we are in. Itt meg tudjuk, tehát itt a felső részen meg tudjuk mondani, hogy melyik akkordban szóljon. And what type of scale we're using. So that was a C major scale. És hogy milyen scale fogunk használni ehhez. Which we can change to a minor. And we've included multiple scale types. És most többfajta ilyen, tehát különböző őket is tudunk ehhez képest használni. I'm going to stay in C major. Most az alapot vagy a főt fogom. And in fact, I'm going to change that sound. Most egy kicsit megváltoztatom ezt a hangzást. That's, yeah. That's better. Elég sokan. We can now move the range of this keyboard up and down using octave up and down buttons here. És most meg tudjuk változtatni a helyzetét, vagy ennek a magasságát használva ezt a föl- és illetve legombot. And let's get a bit more body to the sound by editing it. És ez kicsit ilyen teltebbé teszi a hangzást. Now, going back into the scale mode, I've decided I don't want to work in a major scale. Most visszamegyünk inkább a scale módba, mert úgy döntöttem, hogy nem ezt a módot fogom használni. Instead, I'm going to go to a more traditional keyboard layout in which the white keys are the lit pads and the black keys are the unlit pads. Most egy sokkal hagyományosabbat fogok használni, a fehérek a fehér. I like that, so I'm going to record it straight away. Ez most nem tetszik, úgyhogy rögtön fel is veszem. So I didn't punch out in time to make that a perfect 4-bar loop, so I can simply adjust the loop length here. So I had my first idea, and we're sort of starting to take shape. Most meg is van az első ötletem, úgyhogy kezd alakot ölteni ez a dal. So what I wish to do now, as you can see, we have our two drum parts. We're now in session mode, so we have our bass part and our two drum parts. Most amit szeretnék csinálni, hogy itt vagyunk, hogy visszatértünk ebbe a session módba, és itt van ez a két alapvető dallamok, és ezzel fogok most építkezni. And to create a new variation or a different idea in my theme, I'm going to use a button here which you might be able to see called duplicate. Egy új variáció, vagy egy új ötletnek a beolvasásához most csak megnyomom a duplicate gombot, és rögtön ezt meg tudom kettőzni. Sorry, that was totally wrong. That's not what I'm going to do. What? No. What I'm going to do, ez fog történni, abszolút nem ez. sorry, is I'm going to use the new feature. When I press new, most egy new feature-t fogok alkalmazni, megnyomom ezt a gombot. Push will copy the accompanying parts, so it knows I'm working on my bass parts here because I have this selected. Most éppen a basszus részen fogok dolgozni, mivel hogy ez van kijelölve. And when I press new, it moves the focus to the empty clip underneath it and copies my drum part, so I can straight away go and play a different part. Ez most ráfókuszál itt a mellette lévőre, itt ezt a villogó is mutatja, és most ezzel fog tudni. And I can do this while in note mode. I don't need to change modes. Most a note módban fogom ezt meg tudni csinálni, nem szükséges az, hogy ezt változtassam. Okay.
I'm going to add one last part. Most egy utolsó részt hozzárakok. Okay, so let's add some more. Kész is van. We've got a bass part, we've got some drums, let's add some chords in. Van egy kis basszusom, van egy kis dobom, és egyelőre ennyit adtam. So I'm going to go, where am I? I'm going to now add another MIDI track by holding down the add track. Hozzáadok egy újabb MIDI tracket, azáltal, hogy lenyomom ezt a gombot. Let's go back to operator again because I really like that synth. Most visszamegyünk az operátorhoz, mert nagyon szeretem ezt a mozgat. And let's add an organ. There's one I like to put. Most hozzáadunk egy orgonát. Nem rossz, viszont sajnos egy rossz helyre vettem fel ezt az egészet. These things happen. Hát, ez néha megtörténik. Okay, so let's move down to our next section in the song. Most menjünk tovább a következő szekcióra a dalon belül. Which is this part here. So that works for me, I'm going to record that. Ez most eléggé tetszik, hogy ezt is veszem. Not really big way, but nem a legtisztább hangzás, de jó lesz. it's good. So let's move down one more, and we have our last part here. És meg is van az And I've got utolsó. to remember what I was going to do. És meg is van az utolsó részünk, és most nem emlékszem, hogy mit fogok csinálni. So I'm moving, the reason I'm in scale mode is that I'm moving in and out of major and minor chords. Azért vagyok ebben a scan módban, hogy jobban lássam a kialakuló zenét. And of course I didn't jump out in time, so I'm just going to edit the length of that part. És hogy kiessem a sajnos az időből, úgyhogy
ennek a résznek a használatozónak. So now at any point, I've got 3 parts to a song. Most már van 3 részem ez a dalhoz. Which is more than most pop music these days, I think. Ami valószínűleg több, mint bármelyik másik, vagy bármilyen popszámban. And certainly more than most of the music I normally write. És itt biztosan több, mint amiről én tudom, vagy mint a legtöbb zenéről, amit én tudom, vagy zenében, amit én tudom. And now that we have multiple parts in our... Actually, what I'm going to do is I'm just going to get rid of one of them. Most az egyik résztől megszabadulok. Have this audio track here doing nothing, so let's just get rid of it. Ez az audio számezét nem csinál semmit, úgyhogy megszabadulok tőle. Press and hold delete and remove that track. Megnyomom a delete gombot és egyszerűen eltünteti. It's a bit neater, that's better. Ez sokkal egyszerűbb. So now in the space of a few minutes we have 3 parts to a song and they're starting to go from more than just noodling around into something with some sort of structure. Tehát mivel hogy van nála ez a 3 dalunk, ez nem csak úgy össze-vissza a levegőben, hanem van valamiféle struktúránk, amivel tudunk dolgozni. So at this point there's all sorts of things we could do. We could start editing, we could start mixing the song together, we could add more parts. Rengeteg mindent csinálhatunk, hozzáadhatunk még különböző részeket, elkezdhetünk vele számítógépen is operálni, rengeteg mindent. If I was working with instrumentalists, other musicians or singers, we could start recording some more parts in. Hogyha zenészekkel dolgoznék, vagy technikusokkal, akkor ugyanúgy hozzá tudnánk adni még különböző hangzásokat, vagy részeket. And because I'm a terrible singer, mivel hogy én egy szörnyű énekes vagyok, and I don't wish to inflict that on anybody, ezért nem akarom senkire ráerőszakolni ezt. I've got an a cappella that we'll put on this and maybe it'll work and make sense and then maybe we have a hit record. Ezért megpróbálok egy másik dalmat felrakni, vagy hozzárakni ehhez. So I'm just going to stop all clips. Most megállítok minden klipet. And let's see if we can make a hit record. Let's see what happens. Most nézzük meg, hogy meg tudjuk csinálni ezt a fel. Nagyjából ez így meg is született az ötlet. So from doing that, of course, I can come back to Ableton Live, which you can't really see. Ezt csinálom bármikor vissza tudok menni az Ableton Live-ra, ahol valójában látni is tudom ezt az anyagot. But of course we've just recorded our little jamming idea into the arrangement view. Most felvettük ezt az egész ötletet ebbe az arrangement view-ba, amit látszik. And through using the combination of Push as the instrument and Live as the power behind Push, we've created the song, we've played around with ideas, we've brought 2 levels of playing back into the music making process, which for me is entirely new. Igazság szerint ez olyan, mint egyfajta játszótér ugye a program és maga a Push készülék között, és hogy ez teljesen új és tehát egy nagyon széles variációját tudja hozzáadni a zenei skálának. I usually make music like this. Leginkább csak így szoktam csinálni, ahogy mutatom. Now I'm making music like this. És most pedig így csinálom, mint ahogy ti is láttátok. And it's a lot of fun. És így ez sokkal viccesebb, vagy szórakoztató. And that's Push. És ez a Push. Thank you. Köszönjük.